Sziasztok! Ugrai Márton vagyok, másodéves számítástechnika hallgató a Szapiencián, és ebben a videóban megoldási ötletet találhattok a SAPI Line Tracer 4.0-ás versenyéhez, pontosabban az ügyességi részéhez, ahol az idén a szervezők egy elég érdekes problémát dobtak be. Ha egyáltalán nincs ötleted, akkor lehet, hogy ebben valamit fogsz találni. Ki van nyitva a szabályzat, 16. pontja leírja, hogy miről is van szó. Röviden 25 centire a vonal fölött infraledek vannak elhelyezve, 1, 2 és 3, valamint 4 kHz-en villognak és lefele világítanak a vonalra. Ezt a frekvenciát detektálni kell, és az alapján vissza kell jelezni a szervezőknek, a bíróknak, hogy éppenséggel milyen frekvenciát láttunk villogni a fejünk fölött. Hardware szintjén a következőt raktam össze, egy Arduino Mega jelgenerátorként működik. Itt jön ki a négyszögjel belőle, ezen a kettőn bejön a táp, és ezen pedig nem folyik semmi adat, ezt frekvencia szelektornak használom. A breadboardon be van kötve egy kis infrareflektivitás szenzor, van benne egy infraLED, valamint egy infrára érzékeny tranzisztor. A négyszögjel belefut egy ellenálláson keresztül a LED-be, és itt 4 ellenálláson ki van feszítve a tranzisztor. Tranzisztorból a kimenet kicsit így hosszan át van vezetve az Arduino-ba, az Uno-ba. Egy analóg bemenetre be van kötve, bejön a táp a másik kettőn, és a túlsó felén pedig kivezetem a seriál adatkommunikációt, amit majd egy USB seriál átalakítóval beviszek a laptopomba. Sajnos a beépítettet nem tudom használni, mert már egy jó ideje cserére vár. Be is kötjük. Az érdekesebb rész és a videó lényege itt az anizátorként működő Uno forráskódjában van. Egy FHT Fast Hardy Transform Arduino könyvtár. Ez benne van abban a csomagban, amit az Open Music Labs-ről le lehet tölteni, ezt belinkelem a leírásba. A könyvtár mellett ott van ez a példaprogram is, mutatom, ha bekerül a könyvtár, az Arduino könyvtárak közé, akkor ott vannak a példaprogramok, tulajdonképpen az ADC seriált használjuk most. Ez a feldolgozott adatokat kiküldi seriálporton keresztül a számítógépnek, amit a következőkben grafikusan is meg fogunk vizsgálni. A grafikus kirajzolást egy processingban megírt kód végzi el, ő fogadja a seriálról érkező adatokat és oszlopdiagramot készít belőlük. 2 dolgot módosítottam benne, megadtam statikusan a 85. sorban az ablaknak a méretét, amiről majd ki fogja rajzolni az értékeket, és kiválasztottam a saját seriálomat, amin majd az adatok érkezni fognak az Arduino-tól. Akkor futtatjuk a spektrumanizátorunkat, ezt a grafikus kimenetet adja, berakunk egy fehér lapocskát a reflektivitás szenzorunk elé, hogy verje vissza az infrafényt, és ezt a kimenetet kapjuk az FHT-től. Most más frekvenciát választok, ez lesz az 1 kHz. Milyen szépen látszanak a felharmonikusok. Ez lesz a 2 kHz, 3 kHz, 4 kHz, 3, 2, 1, 2, 3, 4. Remélem valakinek tudtam ötletet adni, innen mindenki a programozást maga oldja meg. Jó dokumentálódást!